Én még nem szavazhatok, de elkísérem apát és anyát, mert tudom, hogy azért mennek szavazni, hogy nekem jobb jövőt teremtsen. A mai divat úgy tartja, hogy a politika nem a fiatalok játéka, nem számít a szavunk. Én ezzel nem értek egyet, hiszen ki más döntsön a sorsunkról, ha nem mi. Ezért meg kell választani május 24-én. Az egyetlen út Európa. Ez alatt a 10 év alatt ez teljesen be is bizonyosodott. És ahhoz, hogy erős érdekképviseletünk legyen Brüsszelben, erős jelöltekre kell szavazni. Én ezért meg kell szavazni májusban. Sok választást és politikai palettát megéltem már, sok rossz döntés született ez alatt a 20 év alatt, de egy biztos, nem csak a saját gondjainkkal kell foglalkoznunk, de tekintettel kell lennünk unokáink jövőjére is. Az általunk meghozott döntések befolyásolják majd az ő életüket is. Ezért kérek minden idős, fiatal, férfit és nőt, kérem, menjenek el szavazni a májusi európai parlamenti választásokon. Az unokáink nevében köszönöm.